Na sziasztok, én Alex vagyok, és ma itt lenne velem Ryan. Sziasztok! És ma 100 mila tétezni fogunk, ismét már rég volt, szóval miért ne? Fontos információk, hogy a Silver Club ismét elérhető, 1.8-as verzión, ugye 1.11-ig, 1.11.2-ig pontosan. Na mindegy, fontos információk, hogy a kettő vadon újra lett kezdve, és a telkek meg vissza lett állítva, szóval nem lesz mindenkinek meg úgymond a tárgya, viszont ide raktunk egy ilyen, hát pótolnivalót, úgymond, így, ja, szóval így kiírtuk, hogy mi történt, bla bla bla. Három darab Blaze spannert kapott mindenki, és kettő Enderman spannert, amit itt lehet látni, majdnem 10 milliót ér ez a öt dolog, meg ugye 5 gyémántot, de az mellékes, abból van milliónk, szóval... Helyen. Ne szólok ezzel, jó? Jó, ne. Please don't, jó? Na. Szóval, ami még változott, ugye, hogy a help menüben kicsit több info van. Sokkal több info is lesz. Egyelőre ez még nem teljes. Sem lett megcsinálva. És nem a parancsok vannak benne leírva, hanem a lényegek, szóval hogy miről szólnak a dolgok. Szóval tegyük fel, mondjuk az egyvieség nem tudod mi. Akkor itt van egyvieségnek a leírása. Minden részletes dolog, amit csak el tudsz képzelni. Hát a ládanításról meg annyit igazából, hogy stabilabb lesz, szóval nincs az, hogy minden 5 kulcs után nyitsz egy kést, hanem mondjuk minden 20 után. Na mindegy, hát én azt gondoltam, hogy elkezdünk akkor normálisan vadonozni. Gondoltam azt is, hogy majd lesznek live-ok, ebből a sorozatból is. Meg arra is gondoltam, hogy a unalmas részeket meg kivágjuk persze. Szóval igen, nem akkor mehetünk Ryan? Új az egészet előről mindent, hajrá! Igen, warp vadon. Szóval, közben itt csinálják a dolgokat, hát igen, csinálják itt közben a dolgokat. Szóval, na vissza is jöttünk, találtunk egy helyet a random TP-sz segítségével. Ezeket öljük meg akkor? Nem mindegyiket, nem kettőt. Szerintem. Ott igen. Van kettő, várja akkor ez. Már van olyan 10 sushi. Na, majd ahogy lesz itt warp, szóval ide tudtok majd jönni, ha akartok, ugye mint régen. És egy megint egy boltot akarok majd létrehozni. Csak nem annyi idő alatt, mint régen, ugye, de azért ráírosan, szóval nem egyből. Ezeket a baltákat amúgy kaptuk, szóval nem beadoltuk, vagy bármi, aki nem tudná. Azt az igen. A terve, hogy egy nagy bázist építünk ide magunknak. Igen. Bocs. Oh, az jó. Akkor egyiket szedjük, egyik fát szedjük szét, ahogy, ahogy tudjuk. Úgy teljesen. Ahogy mondom, egy, ahogy tudjuk. Ja, mindig elfejteni tudok flyolni. Ups, na várja, azt mondja, hogy ezeket kiütjük. Jó. Rip! Mi van? Eltört az izé, voltam. Kezdjük ide építkezni, mentre csinálok pár chestet. Oké, és? Én eddig itt megoldom ezt. Mert hát na, menő vagyok. Szerintem itt lehetne majd elkezdeni úgy, hogy próbáljuk majd feltölteni egy picit a helyet, fűvel. Na, azokat a fákat majd vett fel amúgy. Látom. Mert törli a szerver. Na, hát igazából bármilyen kérdésetek van amúgy, akkor írjatok egy kommentet ugye ez az új update-tel. Előre mondom, hogy az ilyen síros kommentekkel nem fog válaszolni, szóval én inkább egy normális közösséget akarok létrehozni, mint hogy mondjuk inkább legyen kevesebb játékos, mint hogy sok játékos, de egy nem normális közösség, szóval tényleg inkább legyen úgy, nem? Igen. Nem tudom, én mind a kettőt tapasztaltam, inkább a második. A túl sok játékos, az a baj, hogy már felbaszod magad. Szó szerint, ha itt csapattag vagy, ugye? Mert olyan kérdéseket meg mindent tudnak feltenni, meg káromkodni, meg minden. Ezeket meg a tudják. Hazugság, akkor elveszett a rangja, elveszett a pénze. Az ilyeneket nem, az ilyenek nekünk nem kellenek. Azok mehetnek nyugodtan más szervere, nekünk nem kell ilyen. Na várj, ezt meg itt megoldom, mert ez egyben van, az így nem jó. Szerintem elkezdek itt a talajra kezdeni valami. Ez nem jó. Ups.
Ezt inkább így. Alex, mi ez a sok zombi? Hol? Ja, jönnek ki a bányából. Várj, csak még gondolkozok, hogy... Így össze van nőve ez a kettő. Jézusom. Na azért utána csak ezeket a fákat, hogy nagyon nehéz kivágni őket. Na itt egy kanyon, jön, nem, majd... De hát majd rakunk erre is be egy plugint. Csak még elfelejtettem berakni. Igaz, egy olyan plugin, ami szétaradja a fát. Találtuk egyet, de az nem volt szép. Az egyik nem volt jó, a másik elvér majd jó lesz. Chestet minél hamarabb kell csinálnom, mert nem lenne jó, hogy... Csináltál? Hova? Oda a fa alá valahol. Jól látom, mert még lecseszek még kettőt. Ups. Hozzáadlak. Oké. Na, hát haladunk. Már lassan megvan ez a fa. Viszont azért elég nagy, szóval nem egy ilyen picike. Picit lemegyek bányászom, az mégis kellene pár dolog olyan, jó? Igen. És hát már megmutatjuk, hogy hogyan kell pénzt gyorsan szerezni, de egy külön videót is akarok majd csinálni. Már egy ideje akartam csinálni, de most majd tényleg fogok. Már azért sok játékos nem tudja, hogy kell szerezni pénzt, de le van írva azért, hogy mivel lehet. Munkában ne felejtsetek el belépni, annyi a lényeg. Igen, én amúgy favágóban nem vagyok, de nem baj. Jó. Bányász vagyok inkább. Lehet kéne mennem és szerezni cuccokat. Meg hát vadulász munkába ugye. Én azt a kettőt tudom ajánlani. Szóval bányász, vagy a bányász, vagy a favágó, és akkor mellé egy vadász. Az egy jó kombó tud lenni. Csak nagyon sok munkátok, mert akkor kevesebbet fogtok kapni. Igen, kettő. Már akár egy munkáért. Aha, kettő, igen. Hopsz, el lett áll itt egy csomó fa, na mindegy, így is tele vagyunk fával. Az pici, 381, jó mondjuk abból nem sok, de... Az nem csak a miénk. Aha, azért. De ezt így lemondjuk itt. Hát, ja, van itt azért pár. Van itt egy pár. Lehet, hogy le kéne menni pár, ez a nagyobb szintre. Hopsz. Na, itt van még fa. Amúgy így konkrétan, akik most fent vannak a szerverken, hát így mindenkit ismerek majdnem, szóval így minden nap látom mindegyik játékost. Nem olyan, hogy random csak így feljönnek játékosok, aztán játszanak pár napot és akkor jó van, ennyi volt. Már inkább olyan játékosok vannak, akik minden napot itt játszanak. Majd nem is két naponta. Vagy van PvP? Mi ne lenne? Ha ja, mondja, de az volt a baj, ugye, hogy a Z-móddal játszogattak. Ja, minden Z-mód terület amúgy törve lett. Már ugye a vadon is. Alap. Nos, ugye azzal jött ez a kárpótlás, az a... 5 darab spawner. Hát igen. Ami azért elég drága, persze. Jó, volt olyan játékos, akik drágább cuccai voltak, de hát most... Ha egyszer össze tudta gyűjteni, akkor most még egyszer össze tudja. Ez a kívás összetett. Kell, hogy is kell, ja, mi, igen. Rengeteg embernek lehet már unalmas játék, úgyhogy ez a szempontjában jó, mert valami kötelezte arra, hogy kezdje újra az egészet. Na, mert csak ki van minden írva, nem össze-vissza van minden. Még ne, persze nem minden dologban ki van normálisan, de hamarosan minden ki lesz írva. Erre akarunk nagyon menni. Ugye rangok azok nem vesztek el senkinek, szóval az no para, az nem is fog soha. Azért olyat nem akarunk. Az nagyon hülyeség lenne. Na, te hogy haladsz? Bányászok most jelen, megtaláltam most. Jó az, hoppára jó lesz, hogy ilyen autónat a rendszerhez. Oké, így. Hopsz. Remélem ezt hallottad, te jó Isten, hova keveredtem, hallod? Creeper volt? Tudod, hogy hol vagyok? De Creeper volt? Talált, igen, találtam egy rohadt NPC bányát, úgyhogy csak lefele jöttem. Na jó az. A jó, hát az rohadt jó. Egy milyen, remélem azt jó. Hát kivágtam egy fát, vagy kettőt, nem tudom pontosan.
Nem tudom, az a baj, hogy ezek úgy össze vannak nőve, szegények. Egyébként rohadtul érzem a különbséget az 1.8-as mobok közt, meg az 1.10-es mobok közt. Szóval Erősebbek az 1.10-esek, nem? 1.10-ben, hogyha már meglát a creeper, az már robban. Most egy pár másodpercig sziszegett, és aztán robban. Hát igen. Kicsit így bányászok. Mert hát kell a szén. A szén az jó jön, tudjátok. Na viszont amúgy a sorozatok a csatornán, ugye ez lesz a fő sorozat, ami elég sokáig fog menni. Még, már lassan amúgy 2 éves ez a sorozat. Ugye kisebb szünetekkel, nem? Ja. Igen. Ami azért elég jó. Viszont majd így nyáron most ezt a 32. mert a 32. rész volt az utolsó rész. Ezt fel akarom vinni egy olyan 8 óra, szóval több mint a dupláját. Meg akarom csinálni ez a nyár alatt. Ami lehetséges, nagyon lehetséges. Szóval igen, meg itt van még május. Szóval mondjuk, ja, simán meg tudjuk csinálni. Live-okkal mindennel. Ugye, ha nagyon akarnánk, akkor már meg lenne 10 rész alatt a 100 millió tét. De nem erről lesz a 100 millió tét. A 100 millió tét arról szól, hogy egy sima túlélő, amiben van egy lényeg. Ugye, azon kívül, hogy túlélőzöl. Erről szól igazából a 100 millió tét, és sok ember nem tudta, hogy jaj, már 32. rész már 100-szor meg lett volna nekünk a 100 millió, ugye, de hát nem akarjuk, hogy egyből meglegyen, mert hát az úgy milyen sorozat már. Olyat lehet fogunk csinálni majd későbbiekben, hogy az a lényege, hogy egyből megszerezzük a 100 milliót. Ami azért nem nehéz, nem? Ha nagyon nem akarod. Van. Nagyon akarod, csak hát egy kicsit unalmas lenne a live még, vagy a videó. Még úgysem nehéz, hogy most egy picit nehezítettük meg a ládonyítást is. Úgyhogy gondoljatok bele, hogy még mindig szinte ugyanolyan könnyű olyan dolgokat nyitni, mint eddig nyitottatok be. Valami nehezítés mégis van benne, ami nehezebbé teszi az egészet. Hát igen, azt kell azért. Elég hülyeség lenne, ha nyitogatsz ládát, és akkor egyfolytában... Mondjad már. Késeket nyitogatsz. Na várj, kell nekem a láda. Hol a láda? Elvesztettem a ládát. El ott van, jó. Kifájkázom a területet. Hogy azért lehessen messziről látni. Na ez nem tudom, mi volt. De én voltam szerintem, én robbanok itt. Igen, achievementek azok ugyanúgy maradtak. Milyen földkövek pontosabban. Ezeket nem bővítettük, ezt úgy hagytuk igazából egyenlőre. Lehet majd ez több. De ahogy látjuk így egy átlagban még nem kell több, így átlag statisztikába. Még fölösleges. Szóval nem is lesz szerintem. Hello motherfucker, jó helyet találtam. Jó az. Kányon az mindig jó. Na, it's not bad. It's yeah. Not bad. Gyűjtögető, jó. Érde a 20. XP szintet. Látjátok, hogy ilyeneket tudtak. És akkor ilyenkor kaptok még pénzt, szóval 7500 azért az jól tud jönni. Nagyon jól tud jönni. Például hány amúgy, ja lassan elérjük a hát nem lassan, de el fogjuk érni 8 milliót. Szóval elég menők vagyunk. Egy ilyen tudom, mit kell csinálni rá? Nagy farmokat, nagyon nagy farmokat. Miért gondolsz? Hát ilyen mobos, emeletes, állatos? Emeletes farmokat. Ja, aha. Mobosról is lehet szó, meg normál farmerről, vagy farmról is. Miért nem lehet eladni? Mit nem lehet? Mit? Valaki megveszi tőlem, de mit? What the fuck? Amúgy itt már lehet venni tárgyakat a per alhán, amúgy meg lehet tudni, hogy a alhán ne tudjanak a cuccok, szóval nem kell aggódni, hogy el fognak tűnni, nem fognak eltűnni. Nem fognak, mert már megvan oldva. Ugye Jobsot még le kéne magyarosítani teljesen, azt még arra még nem volt időm. Meg hát azért nem egy kis plugin, aki nem tudja. Szóval, ja. Hát én akkor rájöntek, ezzel majd a házat. Jó. Eddig még vágok fát. Sétálgatok a bányába, hát talán akkor miért. Hol lehet Blazepannert szerezni? Blazepannert szerezni, hát ezt mindjárt megjön. A spawnon. Hát, spawnon, meg a piacon. Jaj. Ja, amúgy egyfajta, szóval... egyfajta minden játékos szinte innen ismerek amúgy. Még a Padawan Markot nem, mert az alapból tag, meg nem láttam soha. Ja, TP accept. Le kéne szepomolnom az egyik, a másik az ja, meg. Én is, nekem is. Perszett, home. Van már vannak. Del home, új ház, azt töröljük, mert az régi vadonból. Valami mindenkinek ajánlom, hogy törölje a homjait. Mivel fölösleges.
mert hát csak egy random helyre elvisz. Még meg lehet nézni, hogy milyen random hely, mert lehet, hogy jó, tudod. Lehet valami jó helyre bedob, aztán ott tudod folytatni a túlélőt, szóval szinte ugyanott. Szóval az se egy rossz dolog. Na nézzük, mit tudunk itt kihozni, bedobom vasat sülni. Milyen, ez nem, hogy full OP, full OP. 200 millió tét. Még a második évad elején kaptam, tök menő. Na ezt berakom amúgy. Hozzá szóhoz a chesthez? Melyikhez? Ja te itt hozzá kell adni, C, Modify, Ryan. Tessék. Thanks. Meg akkor te az olvasztóhoz adjál hozzá. Jakajak, jó. Nagyon hálás lennék, na nézzük. Ej! Hát megvenném, csak hát egy kicsit túl drága, az a baj. Hát én megvenném. Az a baj, hogy egy olyan maximum 400 ezer olcsóbb. Enderman spawner, az a baj, hogy nekem túl sok spawnerem van. Nem most add el, amúgy tényleg nem most adjátok el. Egy hét múlva figyeljétek meg, amikor le fog járni ez a szarság. Akkor... akkor már nagyon aranyat fog érni. Akkor már aranyat fog érni szerintem. Szóval ilyenkor milyen bázisra gondoltál egyébként? Ilyen bázisra? Hát ilyen normál kiépített, szóval lenne középen egy ilyen főközpont úgymond, vagy a föld alatt, vagy így felül, mert van elég védelmünk, tudod, vele védhető területünk, hogy ezt megcsináljuk, van 10 darab összesen, ha a télet is beleszámoljuk, érted? Jaj. És az mi, szóval 10 darab, az 500x500-as területet tudunk levédeni, az így is túl sok. Jó. De mindegy, hát igen. Na, viszont majd megmutatom, tanultam egy új trükköt, hogy hogy kell levédeni területeket, ezt majd meg fogom nektek mutatni, mert nagyon jó trükk, szóval tényleg olyan hamar le tudtok vele védeni területet, hogy valami hihetetlen, és full pontos az a terület. Szóval fullos, ha beállítod, hogy 100x100-as, akkor 100x100-as lesz. Szóval ezt majd meg szeretném nektek mutatni persze. Csak nem most ugye, vagy még most is megmutathatnám. Azt hiszem működik. Na, megnézzük. Szóval... kell egy ásó, egy faásó, azt hiszem. Szóval... ezt a fát elhasználjuk. Meg hát nem kéne, hogy tele legyen az inventorim. Mert az úgy nem jó. Szóval meg is mutatom nektek. Szóval tegyük fel, melyik legyen a fő blokk. Hol lesz kb. A bázis? Hát körülbelül, hogy azt körül, meg ja. Csak azt nem, azt mondtam, hogy meg. Mindegy, megoldom, akkor úgy fogom megoldani, hogy te pigi mész a vép. Legyen mondjuk itt. Szóval csináltak egy olyat, hogy Z-mod, azt hiszem expand, ha jól tudom, igen expand. És akkor zóna, ja ezt meg kell csinálni a zónát. Kirad te, és akkor tegyük fel az lesz a neve, hogy Vöman 1. Szóval, hogy tudjuk pontosan, hogy ki ki. Aztán expand Vöman 1. Ugye zóna neve, és akkor hogy menj hova merre, szóval összesen lehet 50x50, szóval az azt jelenti, hogy 25x25 mind a kettő irányba, szóval az azt jelenti, hogy 23-szor... Várjál, az úgy jó lesz? Közepén akarjuk, nem, az úgy nem lesz jó, akkor az úgy 12 east felé, south felé, west, és hova akartam még? Vesztés, és. Mi az utolsó? Mondjad már, North, hülye vagyok, mindig elfértem. Jó, és akkor most minden irányba ment 12-t a levédés. Ugye ez nem ér sokat, de mégis azért így jobban lehet tudom védeni. Jó, csak erre, nem a chest fele. Mi? Ja, mindjárt ez. Hozzádlak. Aztán ugye ezt kell megcsinálni, csak 24 és 24 fel. Hol terjesz? Inkább felül terjeszkedünk, nem? Felül, aha. Akkor inkább 32 legyen fent. Szóval up. 33, 10, jó lesz. És akkor 10, hát 18-at elvég nem engedi. De engedi, akkor nem szóltam. Még mennyit engedne? 18 down. LOL, ezt nem is tudtam! Hallod? No. Hülye vagyok. Tudom.
Na várjatok, gyerekek. Én úgy számoltam. Várjál csak. 18. Azt mondja, hogy áp, ez így nem jó, mert az a baja, hogy... A középső az véletlen nem a magasság amúgy, vagy én vagyok ennyire hülye? Lehet valamit rosszul állítottam be. Mert most 24, igen 24, 24 csak az a... Erre meg arra, szóval akkor meg ezt tudnánk bővíteni dupla annyira, ennyire. Jó, le vagyok én is magad a gyerekek. Jó, hát akkor az azt jelenti, hogy a középső az az egyik irány. És az utolsó a magasság. Oké, és akkor értem. Jó, hát akkor ezt majd a videó után megjavítom, mert ezt nem tudtam pontosan. Szóval addig elvédjük így szerintem. Zemod, a Love, még kisebb Ryan. Vöman 1. Zonnot found. Ja, Zemod, a Love, Vöman 1. És utána még kisebb Ryan. Ups. Ez elépítget. Jó, school, hát ez nagyon menő ez a fej, hát ez köszönjük Krisz. De itt csak Enderman volt, mi van most? Hát ez nagyon szóval lehet, nincs a dollárom. Jó, amúgy át tudtok változni is, ha nagyon akartok. Szóval, igen, így nagyba. Ne! Ne bánts! Jó, te vagy, jó, Dika. Ezt mondtam, hogy át tudunk változni te. Na hát igen, Ryan az a baj butuska és nem tudta, hogy én vagyok. És aztán tudtok flaget is csinálni. Flag. Igen, PvP-t tudtok csak módosítani egyenlőre. De azt hiszem a nagyobb rangosok már más is tudnak. Off. Oké, és akkor most már nincsen PvP. Fasz nincs. Jézusom, de megijedtem, nekem ugrik egy sírke vágod. Igen, mert a PvP védelmet kapcsolja be, nem a maga PvP-t. Jó. Hát ezt a bánit ezt hagyjuk. Ezt a bánit. Jó, hát szerintem mondjuk az első rész ennyi lett volna, nem? Aha. És akkor következőben folytatjuk ezeket a dolgokat. Lehet majd live-ba. Bár nem hinném, hogy live-ba. A harmadik rész az már biztos live-ba lesz forgatva szerintem. Itt volt velem ma Ryan. Sziasztok. És akkor majd találkozunk. A következő részben nyomjatok egy lájkot és egy feliratkozást, és nyomjatok egy kommentet is, hogy jobb-e így a részek, vagy inkább legyenek úgy a részek, hogy kevesebb dolgot mutatunk meg, de rövidebbek lesznek is a részek. És akkor, ja, úgy legyen feltöltve. Na mindegy, sziasztok! So now, let them steal your life.